Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Mára ezt a Donna Kato medált hoztam. Ez egy tök jó pofa kis, ilyen kis csavarcsápos medál. Szerintem szuper jól néz ki. Kettőt készítettem belőle, egy nagyobbat, ez 5 centi és 7 centi hosszú. Ez egy elég nagy darab. Úgyhogy ez biztos, hogy figyelemfelkeltő, illetve csináltam egy kisebbet. Ezt még megmondom őszintén, meg sem mértem. 4 centi hosszú, és durván 3 centi széles. Ez a második, amit készítettem belőle, ez szebben is sikerült. Ezt most megmutatom, hogy Donna Kato technikájával hogyan lehet elkészíteni. Ehhez először szükségünk lesz egy fekete-fehér Skinner bandet fogunk megcsinálni. Ezt már több videóban mutattam, hogy hogyan készítjük ezt a színátmenetet. Ugye a két színre lesz szükséged, esetünkben a fekete és a fehér. Vágsz belőle két egyforma háromszöget, ezt könnyen úgy teheted meg, hogy először megcsinálod az egyiket, majd rárakod a másik tetejére, körülvágod, és akkor tök egyforma lesz neked a két háromszög. Nem kell félni tőle, hogy olyan nagyon össze fognak tapadni, így ne tudd utána normálisan szétszedni. Így. Ezeket ugye a kettőt eltolva, kicsit eltolva rakod egymás mellé, hogy itt ezen a felén még maradjon a fehérből, ami az is marad, itt pedig a feketéből. Levágod a csücsköket a szélén. Oké. Nyújtórúddal egy kicsit össze nyomod, hogy ne jöjjön szét, csak előtte ezt én letakarítom, mert itt a fekete eléggé rátapadt. Így, és akkor utána jöhet a... Na, ez jól összetapadt valóban. A nyújtás, ezt én géppel fogom megtenni, akár hengerrel is nyújthatod. A lényeg az, hogy azt az oldalát rakod be, ahol mind a két színből van. Egyszer, ezt most utána összehajtod, ugye itt fehér a fehérre, fekete a feketére. Ezt egy 8-10 ilyen hajtogatás után tekinthetjük késznek, de lehet, hogy még több is kell hozzá. Itt már kezd látszani az átmenet, ezt egészen addig csinálod, amíg tökéletes nem lesz. Picit közben meg szoktam húzkodni, mert egy picit a nyújtó, ahogy lapítja, mindig kicsit szélesebb lesz, mint amilyenre én tervezem. És akkor már elmegy a másik irányba. Úgy szélesebb, mint amilyen hosszú. Szóval itt még nincs más dolgod, mint
nyújtod, és hajtod. Itt már azért látszik, hogy kezd alakulni a színátmenet. És ugye itt azt is látod, hogy az egyik fele az teljesen fekete, a másik felén pedig még ott van a fehér. Ez miatt toljuk el egy kicsit, és vágjuk le a sarkokat. A nyújtógépen ezt a legvastagabb fokozattal szoktam csinálni, és majd a végén átnyújtjuk egyszer a legvékonyabbal is. Itt már egész szép, de még adunk neki. Lehet, hogy már túl vagyunk a 10 nyújtáson egyébként, de itt, ahogy látod, itt már egész szép, még itt az alja miatt még egy kicsit tekerünk rajta. Oké, szerintem ez így szuper lesz, és akkor ami most jön, a legvékonyabbal még egyszer áttekerem. Hogy innentől a következő lépés az, hogy ezt az egész lapot nagyon-nagyon szorosan feltekerjük. És csinálunk belőle egy ilyen színátmenetes rudat tulajdonképpen. Én ezt a végét levágom, mert ez itt nem lett olyan hű de szép. Úgy. Ha ez megvan, akkor összetömörítjük alaposan. Ezeket a kis belekeveredett fekete sarlangokat én kivágom belőle. Ne keveredjenek bele. Oké. Elég tömör lett.
következő lépés az, hogy ebből a hosszú rúdból egy kb. Ekkorát csináljunk, ezért elkezdjük sodorni, de most nem úgy, mint amikor nyújtod és kifele húzod, hanem befelé mozognak az ujjaid. Basszus, mindjárt is töröm. Ebből a rúdból kéne nekünk egy ilyen vaskosabb, alacsonyabb, tömzsi kis, nem is tudom mit kapni. Kb. Így lesz jó. Oké, akkor ezzel meg vagyunk. A következő az az alap. Ennek a medálnak az alapja az egy, ugye én ezekhez az alapokhoz összekeverem a használt polimereket, amik egyébként kukába mennének. Ez a kis tömböcske is ebből készült. Ez a nagyobbik medál, ez egy 1 inch vastag és 2 inch hosszú ilyen rúdból készült. A pici, az pedig pontosan ennek a fele, tehát egy fél inch volt a vastagsága, illetve 1 a hosszúsága. Most megpróbáljuk ezt megközölni, már csak a szemléltetés miatt, mert szerintem úgy jobban látjátok, hogyha nagyobb, hogy hogyan készül. Ez így 0,7 inch, ha jól látom, és 1,5 hosszú. Akkor ezen még vékonyítunk egy kicsit. Oké. Ez így jó lesz, így fél incsnél egy kicsit vastagabb. És akkor ezt is levágjuk mondjuk 1,5-re. Azért mondom a méreteket, hogy tudjál majd mihez viszonyítani, hogy ehhez mekkora kell, illetve hogy a kisebbet, nagyobbat szeretnél, akkor ahhoz viszonyítva mennyi anyagra lesz szükséged, illetve méretbe, hogyan kalkuláljál vele. Oké. No, ha ez megvan, ez most így 1,5 és egy kicsit több, mint fél inch oksa. Most fogod ezt a tömböt, amit az előbb csináltál, és leszelsz belőle egy darabot. Igen. Ez, ahogy látjuk, nem lett olyan szép. Sajnos. Nem tudom, hogy hol rontottam el, mindegy. Ilyenkor az a helyzet áll fönt, hogy fogod a nyújtódat, egy kicsit nyújtasz rajta, és utána ezt a darabkát kinyújtod, és így, mivel ez nem lett olyan csodaszép Skinner blend, mint amilyenre szerettem volna, ezért ezt még egy párszor átnyújtjuk a gépen. Én most is a legvékonyabb fokozatot választottam ehhez. Oké. Akkor a darabot kéne kapjunk.
hogy háromszor lefedje ezt a darabot, amin majd dolgozni fogunk. Hát ez elég kicsi lesz. Úgyhogy most bocsánat a bénázásért, de szeletelek egy nagyobbat. Oké. Amúgy ez is egy érdekes mintájú lett, de én most nem ilyet szeretnék. Oké. Ez már biztosan le fogja fedni háromszor. Már alakul. Ó, szép lesz. Oké. Még egy utolsót tekerünk rajta, és akkor haladunk tovább. Így. Oké. 1, 2, 3. Tök jó. Na, itt az aljából ezt a csipkézett részt azt simán le is vághatod, illetve a tetején a feketéből is, ami ilyen kis potya, azt nyugodtan, úgy, sőt a feketéből még egy kicsit fogok levenni, hogy nem kell annyira széles nekünk. Itt az a lényeg, hogy legalább háromszor rá kerüljön majd erre, és akkor itt pedig keresztbe, tehát hogy ezen a rúdon, amit megcsináltunk, ezen hosszába legyen, mert ugye majd így fogjuk nyújtani. 1, 2, 3. Oksi. Hát, ez még mindig lehet, hogy széles. Mindjárt kiderül, igaz? Rárakod először az elsőt szépen. Utána a következőt úgy illeszted hozzá, hogy a fehér végéhez fog hozzáérni a fekete. Tehát így. Szépen hozzáilleszted, és mehet megint a kör. Jó, és a harmadikat szintén fekete és fehér. Itt ebből szedünk le egy picit, mert annyival több lett. Ha keskenyebb esetleg a színátmeneted, és itt marad üres hely az utolsónál, akkor semmi más dolgod nincs. Nagyon egyszerűen a két szélnél bevágod középpontig, teljesen, kiszeded azt a cikket, és összeilleszted a két végét. Oké. Ha ez megvan, akkor jön a nyújtás.
De mindig figyelj arra, amit csinálsz, hogy a vonalak ne tekeredjenek el. Tehát sodrod, és nézed, hogy a vonal egyenes maradjon. Ennek ugye pont ez a lényege. Oké. És ezután, mint ahogy a gyöngyöknél is mutattam, ahogyan a gyöngyöknél is mutattam, elkezded összehúzni a végeket, ugye akkor lesz meg a két kis csücsök, de itt is figyelj rá, hogy a vonalak ne csámpuljanak el. Oké, megvan az egyik vége, és akkor most jöhet a másik. Úgy néz ki, mint egy orka. Jó, most a két véget elkezded levékonyítani. Tenyereddel, vagy a felületeden, munkalapodon, teljesen mindegy. Arra figyelj, hogy a vonalak még mindig egyenesbe maradjanak, mert ugye így nem jó. Oké. Kicsit, hogyha megfigyeled, akkor egy kicsit optikailag hazudik is ez a fajta minta, mert olyan, mint hogyha ugye egy ilyen háromszög lenne a kezedbe, pedig határozottan henger formájú. Ha kinyújtottad, és a vonalaid is egyenesek, nem úgy, mint az enyém itt, akkor következik a felcsavarás. Ugye itt többféleképpen is fölcsavarhatod. Ezen, ahogy látod, itt a tetején van a vonal, tehát a kettő között az elválasztó, akkor ez így fog kinézni, hogy egy sötétből világosabbra halad kifele, illetve a belsejébe egy világosabb rész jut, illetve ezt megint másképpen csavartam, itt kicsit följebb raktam ezt a vonalat, tehát itt már kijjebb esik ez a világos rész, ezt úgy, ahogy neked tetszik, hogy te szeretnéd. Óvatosan elkezded befelé sodorni, és itt arra figyelj, hogy a vonalad egyenesen menjen, mert akkor lesz meg ez az optikai hatás is, ami kicsit tényleg olyan, mint hogyha háromszög lenne, illetve hát úgy a szép nyilván. Úgy, és ha föltekerted ezt a kis csigavonalat, akkor az alját kifelé tekered.
Ezt a medált igazából nem csak így készítheted el, hogy a tetején van megfogatva, hanem hogyha ezt a felső kis hurkot teljesen behúzod, akkor akár erre is tudsz karikát tenni, vagy ezt fölfűzni közvetlenül egy bőrszíjra, vagy amilyen láncra éppen szeretnéd. Na. Még mindig látok olyat, ami nem odavaló. Azokat kiszedjük, hogy ne zavarjon be az összképbe. Így szerintem ez így elég szép lett. És akkor most, ugye én fimóval dolgozok, tehát 110 fok, 30 perc, ez mehet a sütőbe. Megsült a kis medálunk, szerintem elég szép lett, és akkor innen már nincs más dolgunk, mint ugye felszerelni. Ezt megteheted úgy is, hogy egyszerűen fogsz egy ilyen kis ékszer szemes csavart, és beletekered egy ponton, utána karikával ugye ráfűzöd egy szíjra, vagy olyan láncra, amilyenre szeretnéd. Én ezt így oldottam meg, ugye kicsit azt még nem szereltem föl, az odáig még nem jutottam el. Ehhez használtam ezeket a kis fánkocskákat, nem muszáj, egyébként jelentősége nem sok van. Hogy ez hogyan működik, nagyon ügyes voltam újfent, és úgy elpakoltam a kis fúrókészletemet, hogy még én se találtam meg, úgyhogy most egy kicsit itt mókulni fogok, bocsánat. Vékony fúróra lesz szükséged, valamiféle jelölőre, illetve ragasztóra az ékszerekhez. Lehet ugyan kapni különféle ékszerragasztókat. Én ezt a Loctite-ot használom, ha ráfókuszálna a telefon. Oké. Ez egy nagyon szuper erős ragasztó, ezen is látszik, hogy igen tartós, tehát ez biztos, hogy meg fogja neked tartani. Először ki kéne jelölni ugye a közepétől egy távolságot, ahova majd felrakjuk a szíjat. Ja, még azt akartam megmutatni, hogy így, hogy kisebb alappal dolgoztunk, hogy mennyivel lett kisebb a medál, ugye, és akkor ez a pici, ez még annak a felett, tehát, hogy így arányaiba szerintem elég jól el lehet rajta majd így menni, hogy tudjátok az alapfelállást, hogy mekkora volt. Na, jelöljünk. Elsőnek én a közepét szoktam így feljelölni, hogy tudjuk, hogy hol van a közepe, és akkor onnan, mert ugye ezt így szeretnénk, hogy lógjon lefelé, és akkor onnan már így szemre, igazából az oldalára is jelölheted, akkor ugye középen fog elhelyezkedni a medál a nyakadban. Kicsit talán attól följebb, ami még ilyen jól néz ki. Így, és akkor innen már tudjuk, hogy a másik itt lesz. Ha ezt följelölted, nincs nagyon nehéz dolgod a középpont megtalálásával, mert ugye itt én pont oda raktam a vonalat. Ezt szépen megszúrod, megfúrod a másikat is. Oké.
azért fúrjuk meg, mert ugye a szíjat, amin majd lógni fog ez a medál, ez bele kell, hogy férjen ahhoz, hogy bele tud ragasztani. Tehát mindenképpen egy vastagabb lukra lesz szükséged hozzá. Oké. Fú, ez így nem állapot, gyerekek, elő kell keressem a kis készletet, mert így nagyon nehéz forgatni ezt. A csavarhúzók legalább előkerültek. Na, kutyahad művelet megindult, elnézést. Oké, talán ez így jó lesz, de majd mindjárt meglátjuk. Hát fogod a kis szíjadat, félbehajtod, totál félbe, és elvágod. Én azért vágok le belőle, mert én ezt hosszúnak találom, magát a szíjat eleve. Szeretem a rövidebb fajta láncokat, amik kicsit följebb vannak, úgy igazán nyakban nem lelógnak mellkasig. Ezt sajnos, vagy nem sajnos, de öngyújtóval egy kicsit át kell melegíteni a végét, hogy ne bomoljon meg az anyaga, és akkor most megnézzük, hogy belefér ebbe a lukba, amit kreáltunk, hát nem. Úgyhogy még egy kicsit fúrunk rajta. Ez valamiért nem akar így menni, de majd mindjárt segítünk neki. Oké. Oké, megnézzük még egyszer. Oké. Ezzel még egy kicsit javítunk. Azaz, szuper. Na, telement szmötyivel. Azaz. Most a jó. No, említettem a fánkocskákat, hogy én tettem rá. Erre is teszek, nekem itt van kisütve egy pár darab, hogy ne járjak úgy, mint a múltkor, hogy elfelejtem. Először
luk köré kensz egy icipici ragasztót, és rárakod a fánkot úgy, hogy a luk középen legyen. Így. Ez viszonylag hamar megköt. Itt oké, megvan. Jó, és akkor most jön a zsinórnak a ragasztása. Mind a két lukba nyomsz egy csepp ragasztót. Na jó, kettőt. Ez egy ilyen zselés állagú, nem folyós, és nagyon gyorsan megköt, szuper jó ragasztó. És beledugod a zsinort. Így, egyik. És a másik, és már nem is mozdul, úgyhogy ez elég hamar fixre köt. És ezzel tulajdonképpen el is készült a medálod. Ebben a mi szupi, vagy a legjobb, ebben a fajta medálban, hogy két oldalas tulajdonképpen, úgyhogy így egyből két medálod van egyszerre. Ezt, ahogy mondtam az előbb is, csinálhatod kisebbre, ha még ennél is feltűnőbbet szeretnél, akár nagyobbra is csinálhatod, vagy akár más színben is elkészítheted. Szerintem egy nagyon jó kis forma, és mindenféle viselethez szuper kiegészítő. Köszönöm szépen, hogy velem tartottál, hogyha esetleg elkészíted a medált, Köszönöm, hogy velem tartottál, hogyha esetleg elkészíted a medált a videó alapján, akkor nagyon örülnék, hogyha kommentbe tennél fel róla egy képet, és megnézhetnénk mi is az alkotásodat. Sziasztok!